Ej, jó, 204, 2024. Álmodtam egy olyan világra, ami tényleg jó volt talán. De hát az csak álom volt. Ja, látom szépen az utcákon sétálok éppen. Az emberek pislognak, látom szépen. Azt mondják, hogy nem jó a rímem, pedig éppen rímeltem, látod. Ez a gyerek nem viccel, tényleg nem viccelti. Írogattam dalokat, pörögtek a fejembe a sok zenei szám, még az alapok, hogy mit tegyek, vagy mit hozzak éppenséggel, nem tudom. Pedig pörögtek a fejembe a zenék meg a ritmusok. Tudom, hogy nem rímelt, de tudom, hogy ez már titkosult, itt minden fáj, mint a rímekben. De láttam itten, maradok a stage-ekben. Látod, itt van minden ember, aki hibázik talán. Én is ezt a magányt hozom, amit én hozok. Jaj de király, amikor pár barát itt van mellettem, támogat ebben a rímekben. Azt hittem, de mégse, én egyedül vagyok ebben a világban, szüntelen. Látod, itt van, és ég veled, tudom, hogy vég veled, de most már itt vagyok, látod, hogy ebben a világban szürke, és mindenkit találok. Nem találtam senkit az utcákon, milyen ez a magány, amikor látom, sétálok az utcán már. Köszönök szépen mindenkinek, szia, hello már, de visszaköszönni az nagyon kár. Tudom, hogy néhány ember szereti a rímeket talán, én a rímekben nőttem föl. Tudom, hogy nagyon kár, azt mondták, hogy nem jutok semmire, de én itt vagyok, 20 évesen rappellek, és sohasem hagytam abba. Látják szépen, hogy haradok ki már nehezen, pedig én már semmit sem nevettem. Nem nevettem ebbe a világban nehezen, de tudod, itt már mindenki már szüntelen. Bolyongok itten, egyedül az utcán, néhány pár barát még figyel rám talán. Még pár barát itt van mellettem, aki a szívemet már tényleg itt van, és benőtte, mert itt van mellettem, és mindig segít nekem. Ja, ez a pár barátnak köszönhetem, hogy mindig itt vagyok, és felnőttem. Ja. Tudom, hogy nehéz a világ, én itt látom a szörnyűséget, amikor emberek szegnek, itt van minden szörnyűség ebben a világban, nagyon szürke ez a világ talán, és látom a szörnyet, tudod, minden fáj, engem is elhúzott a magány régebben, de láttam arra barátokra, akikben soha se tévedtem. Láttuk, volt pár vita ebben az életben, de mindennek bocsátottam, amit én vétkeztem, mint eleget, bocsánatot kértem az összes Istentől, hogy itt vagyok, és vétkeztem én eleget, és bocsánatot kértem, de az időt nem próbálom visszafordítani, és vétkeztem én eleget, és nem is bírnám visszafordítani, pedig a világban sokat hibáztam, és ennyi, be kellett vallanom ebben a világban, nehéz élni, de barátokat nem engedtem, azt ennyi. Én mindig itt vannak mellettem, legjobb barátok, amit én kérhettem az Istentől volna jobbakat talán, de nekem ez a pár barát elég inkább már, aki támogat engem a rímekben. Látod, maradok itt a stage-ekben. Ja. 204.